Engedjék meg, hogy pár szóval bemutassam önöknek az első részben közreműködő csoportokat. A Kisalföld Táncegyüttes mellett 2 művészeti iskola növendékei is szerepeltek itt most önök előtt ezen a színpadon. A Harmónia Művészeti Iskola néptánc tagozata 1998 óta működik a városban. A néptánc tagozaton összesen 700, a győri tagozaton pedig jelenleg mintegy 120 diák tanulja a néptánc alapjait. A fellépő diákok a Petőfi Sándor Művelődési Házban, a Kovács Margit Általános Művelődési Központban, a Nádorvárosi Közoktatási Központban működő csoportok tagjai, a vidéki tagozat pedig Győrzámolyjal képviseltette magát. Kérem, tapsoljuk meg ezeket a gyerekeket, mert csodálatosan szerepeltek. Köszönöm a nevükben is. A másik közreműködő csoport az ásványrárói csoport volt, mely a helyi önkormányzat kezdeményezésére jött létre. Azt hiszem fontos megjegyezni, hogy a mai bizony pénzszegény időkben az önkormányzatok is nagyon sanyarú sors között tengetik a kis mindennapjaikat, és azt hiszem, hogy egy csodálatos dolog, amikor olyat látunk, hogy olyan művészeti csoportokat ölelnek fel, és dolgoznak, és időt, pénzt áldoznak ezekre a csoportokra, amelyekre bizony nem sok példa van az országban. Az ásványrárói művészeti iskolában, művészeti iskolai rendszerben folyik a képzés. Itt a bemutatkozott 25 kislány és kisfiú mellett 25 előképzős iratkozott már be ősszel a Pápai Református Kollégium Tánclánc művészeti alapiskolájába. Az önkormányzat és az alapiskola sikeres együttműködése révén a településen a néptánc nagy népszerűségnek örvend. Említsük meg az oktatókat is, akik a sok gyerek nevelésén fáradoznak. Fedor Kinga, Verer Krisztina, Joha István, Alács Ildikó, Takácsné Horváth Éva és természetesen Ruppert László. Már hagyományá vált, igen, köszönöm. Azt hiszem, a színfalak mögött ők hallották ezt a tapsot, de bizonyosan készülnek. Már hagyományá vált az együttes jubileumi műsorain a régi táncosok megmutatkozása. Már mintegy 2 hónapja kezdődött a táncosok felkészülése, persze, ez már család és munka mellett bizony nem olyan könnyű, mint az előtt volt. A most következő koreográfiát a régi tagok közül számos alapítótag bemutatásában láthatjuk. Fontos megjegyeznünk, hogy egy ilyen felkészülés mennyire csodálatos érzés az öreg táncosok szempontjából. Néhányukkal beszélgettem kint az öltözőben, illetve futva, ahogy öltöztettem őket, és bizony néhányuknak könycsillogott a szemében akkor, amikor arról beszélt, hogy milyen csodálatos dolog ide újra visszajönni, újra fellépni, újra felöltözni, felvenni ezeket a gyönyörű ruhákat, és ismét megmutatni akár a kisgyerekeiknek, akár az unokáiknak, akár az ismerőseiknek, barátaiknak, hogy hát bizony ők ilyet is tudtak. Következik Tímás Sándor, Zemplini leánytánc. Ezt követi a jelenleg is aktív együttes bemutatója, Ruppert László Nádasmenti táncok című koreográfiáját adják elő. E produkció elkészítésében nagy szerepe volt annak, hogy ez évben az együttes nyugat helyett keletre vette az irányt, és egy élményekben gazdag Kalotaszent-királyi tánctábor után a koreográfia elsajátítása már gyermekjáték volt.
Itt van már az ideje annak is, hogy végre a közreműködő zenészekről is ejtsünk néhány szót, hiszen a tánc az nem jöhet létre nélkülük. Az első részben a moldvai zenét játszó Somos együttest láthatták, akinek a vezetője Kerényi Róbert, jelenleg ők már nem tartózkodnak a színpadon. Kérem azért őket is üdvözöljük egy tapsal. A műsort kísérő Duna Szerdahelyi Zenekar már nem először működik közel az együttes föllépésein,
és mintegy 10 évre visszamenő kapcsolat van velük az együttes és ő közöttük. Engedjék meg, hogy név szerint is megemlítsem őket, annak okáért is, mert remélem elmondhatom, hogy nagyon, nagyon kedves barátaink nekünk is ők. A Prím hegedűnél Boráros Pál, a Brácsánál a Pántlika együttes vezetője Kevicki Péter Ödön, a Bőgőnél pedig Szabó János, az együttes régi tagja még Nagy Iván, aki most cimbalmon játszik, és emellett még nagyon sok hangszeren, a dudától a furuján elkezdve bizony nagyon sok hangszeren játszik. Rendszeres közreműködője még a zenekarnak Kis András klarinéton. Kérlek, bújj elő! Az is nagyon csodálatos dolog, hogy igaz, hogy nem látszik, de olyan sokan vannak, hogy már csak a színfalak mögött Férszel András. Szegedről érkezett hozzánk nagyon régi barátunk Maróti György, szintén Prím hegedű. Patyi Zoltán szintén hegedűn működik közre. És Zoltánnál még feltétlenül el kell mondanunk, hogy az első részben bemutatott mezőségi halottas koreográfia, és majd az félidő záró számában következő mékeréki táncok koreográfusa. Szintén meghívott vendégünk még Hanusz Zoltán kontrás, őt nem tudom, ebben a pillanatban bújját létszíves Zoltán. Igen. És meg kell említeni még a Lajtorja és a Rakonca zenekart, akik a 25 év során közreműködői voltak az együttes műsorainak. A meghívóval ellentétben a történet másként íródott, hisz most éppen Sopron városának szolgálatában, Belgiumban tartózkodnak, így sajnos nem lehetnek jelen. És újra a régi tagokat lássuk a színpadon. Antal László Rába közi táncok című művét adják elő. Kérem, fogadják szeretettel.
év számos sikerről is szól. Önálló műsorok, fesztiváldíjak, sikeres minősítők, külföldi turnék, hazai turnék, hatalmas hírnév, bizony hullámvölgyek is előfordultak az együttes életében is. De azért, hogy a mostani generáció sem akar elmaradni az elődeitől, arra fényes bizonyíték az a tény, hogy a Szarvasi Országos Szólótánc versenyre az elmúlt években 3 ifjú is eljutott, sikerrel véve az akadályokat. Engedjék meg, hogy egy rendhagyó gesztussal, és számukra váratlanul, de ezt a 3 fiút én a színpadra szólítsam. Kérem a színpadra Ruppert Mártont, Szabó Pétert és Ruppert Mátét. ...1986-ban a Pápai Vadvirág Néptánc Együttes, amelynek Ruppert László a művészeti vezetője volt szinte 20 évig, és ebben a táncegyüttesben jó magam is táncoltam, Szegeden egy minősítő fesztiválon vett részt. És bizony nem voltunk otthon. Akkor, amikor az egyik ifjú, aki most már az én fejemről leszi le a kását, akkor született. És hát nagyon megünnepeltük ennek az ifjúnak és az ikertestvérének a születését. Nem csak azért, mert mindannyian vártuk ezt a legényembert, aki azóta már férfiúvá cseperedett, hanem mert nagyon szerettük a Ruppert családot, és közte is Imrich Zsuzsát is, aki nekünk nagyon sokat segített akkoriban is. Azóta hát egy kicsit megöregedtem, és bizony Marci már nem egyszer engem is megtáncoltatott bizony, amikor együtt gyakoroltunk, és nem azért, mert ő a művészeti együttes vezetője, hanem azért, mert a vérükben csorgadozik a tánc és a tánc szeretete. Eljutottak ezekre a csodálatos helyekre, és bizony nagyon szép eredményekkel tértek vissza. Én kaptam azt a megtisztelő feladatot, hogy a Jézuska szerepét betöltsem, bár sem a küllemem, sem a bellemem nem erre indítatott, de szeretném meglepni ezeket az ifjúkat. Egy pár kérdés. Izgulsz, Marci? Nem. Nem izgul. Ez jó, mert én izgulok. Marci, mi a te hobbid és mániád otthon, amikor nem táncolsz, és nem botolsz, és nem rugod a port? Biciklizés. Csak nem, ezt se hiszem. És a biciklizésen kívül mit csinálsz ezekkel a biciklikkel? Tönkreteszed? Nem, hát? Néha voltam verseny. Versenyen is voltál, és szép eredményekkel. De hát mondd el azért, hogy ez boltba vásárolod ezeket a bicikliket, ugye? Az összeset. Minden egyes darabját. Az egészet. Bemész a boltba, kitolsz egy biciklit és hazaviszed. Hát nem, úgy raktad össze. Aha, kibújt a szög a zsákból. Hát, képzeljék el, kedves nézőink, ez a legényember maga rakja össze a bicikliét. És bizony nagyon komoly és professzionális minőségű kerékpárokat gyárt, és mindig egyre jobbat, hogy egyre ügyesebb legyen a versenyeken. És én szeretném őt meglepni valamivel, ami nagyon hiányzik ehhez a bicikliéhez egy pillanatra. És azt kívánom még, hogy hát amellett, hogy ilyen szép festlegénylé cseperedtél, amellett azért soha ne tagadd meg azt a csodálatos dolgot, amit itt a színpadon képviselsz, és remélem mi hamarabb elkészül ez a kerékpár, aztán majd felhívtok, ha megint nyertél valamit. Hadd adjak egy. Köszönöm. Hát, Pétert azért ennyire nem ismerem jól, de találkoztunk mi már nem egyszer a Győr Újbaráti edzőtáborban, és én arra emlékszem, hogy Péter egy áldott, jó, csendes, olyan gyerek volt, akire soha nem kellett rászólni, nem volt vele semmi probléma, ő nem rohangált éjszaka a társaival a sátrak között, mi nem kergettük őket a sátrak között, hogy vajon hol lehetnek, tehát Péter egy áldott, jó gyerek volt. Így volt, Péter? Igen. Tessék, meghazudtol a színpadon. Péter egy nagyon vagány kiskölyök volt már akkor is,
És nagyon, nagyon nehéz volt elképzelni, hogy ő ide felkerüljön a Kisalföld Néptánc Együttesbe, és úgy érzem, hogy helytált. Gyönyörű kiállása van, gyönyörűen táncol. Persze még ez sokkal szebb lesz az évek folyamán, és remélem, hogy te is akarod, hogy ez sokkal szebb legyen. Igen. Én nagyon örülök neki, mert egy kicsit azért mi is belekontárkodtunk abba, hogy te itt legyél. És hát valami neked, amiről tudjuk, hogy már hosszú-hosszú évek óta fáj rá a fogad, de még sose volt egy igazi, ami neked jó legyen. Amikor Máté született, az édesapja szintén nem volt otthon. Bizony, hát ez nagy szomorúság Máténak. Megint dolgozott, és bizony megint meg kellett ünnepelnünk a Csornai edzőtáborban Máté születését. Egy kis versikét is költöttünk akkor, Dani Marci Máté, következő név már lányé, és innét már ne haragudjanak, de nem emlékszem, hogy volt tovább a kis versike. Arra emlékszem, hogy amikor először színpadon láttam Mátét, nem láttam őt próbákon, nem láttam őt szerepléseken, rögtön úgy hússa mélyébe, és azt mondtam, hogy Mátéba egyesült mindaz, ami egy igazi néptáncosban a színpadon kell, hogy legyen. A lába, a tartása, a tánc szeretete, és azok a szemei, amik úgy csillognak, amikor táncol, hogy ez valami fantasztikus. Kérem majd, ha megint visszajön a színpadra, nézzék meg. Máté, kérdem, hogy te mit szeretnél? Mi a szíved vágya? Hát tánc. És hol szeretnél táncolni? Kisalföld Tánc Együttesben. És ha úgy nagyon-nagyon messze gondolkodunk, kicsit túllépünk a határokon, hova szeretnél eljutni? Hát Kínába. Kínába szeretnél eljutni. Szerinted ez teljesülni fog? Hát majd meglátjuk. Na lássuk meg! Hát ez még nem a kínai repülőjegy. Az el is tanítás. Ebben a borítékban egy kis segítség van ahhoz, hogy Máté kijuthasson Kínába. Köszönöm szépen. És őszintén kívánom, hogy 5 év múlva ne csak a 3 most itt táncoló fiúnak adhassunk át mindenféle kis meglepetést, hanem 33-nak, 133-nak, még többnek, aki ide be se fér, annyi gyereknek. És kérem a kedves szülőket, hogy biztassák gyermeküket nem azért a kis ajándékért, hanem azért a csodáért, ami innét a színpadról lesugároz, ami belőlük jön, amiért mi is megkövülten ülünk a nézőtéren, és nézzük, hogy ők hogy táncolnak. És most az északkeleti felvidék és Szatmár tánchagyományaiból merítettek ezek a következő műsorszámok. Alkotói, Nagy Melinda, Mihály Napi Pásztor Vigasság. Majd Rupert László oláhos táncokat láthatják. Ezt követően 2 szatmári táncot is láthatnak egyszerre, aminek az érdekessége, hogy a jelenlegi és a régi táncosok adják elő. Majd Zsurávszky Zoltán, illetve Erdélyi Tibor koreográfusok koreografálásában. Nagy Melinda koreográfiáját a Nagymegyeri Cseh Tamás és zenekara kíséri. Egy műsor rangját mindig jelzi, a társadalmi közéleti emberek mellett szakemberek is jelen vannak. Szeretettel várjuk a műsorra őket az elkövetkezendőkben is. Kérem, ne kívánják, hogy felsoroljam őket, mert akkor nagyon sokáig nem láthatják a következő számukat.
Kiskálos fenyves erdő a tanyán. Hey, de oda megyek, kis angyalok, én hozzá. Hey, megmutatom az aranyveszős tanyámat. Hey, de közelében Sulár Hey, de megmutatom az aranyveszős tanyámat. Hey, de közepébe sodár jengennye fát. Azt kérdezi a ribaszombati kapitán, hová való születésű vagy te voltál. Hey, de Gömör megye, Nagy Balog az én hazám. Nevezd gyámamat,
amennyiben a műsor gerincét adó kisalföldeseket más helyen, más ruhákban látják táncolni, vagy épp súlyos, ólommal teli lobogókat forgatni, ne lepődjenek meg. Talán nem árulunk el titkot, hogyha elmondom, hogy az együttes tagjai mintegy 6 éve hozták létre történeti tánccsoportjukat, mely ma már a Fresco Ballo nevet viseli, és az ország számos nagy rendezvényének, történeti és kastélyprogramjának rendszeres közreműködője. E kulturális vállalkozás teszi lehetővé, hogy a néptánc repertoárt és jelmeztárat folyamatosan újítsák, és hogy külföldre utazzanak. Reményeink szerint a következő években majd lehetővé válik az is, hogy egy új műsor keretében ez is színpadra kerüljön önök elé. De maradjunk a néptáncnál, hisz a mai este még hátra van egy műsorszám. Patyi Zoltán, Mékeréki táncok. Az együttes történetéhez még hozzátartozik az a tény is, hogy ez a műsorszám az együttes tolmácsolásában bekerült a jövő év januárjában megrendezésre kerülő ifjúsági néptáncantológia műsorára, mely Budapesten kerül megrendezésre. Azoknak a kedves vendégeinknek, akik nem tudják, hogy mi is ez a néptáncantológia, egy mondatban hadd mondjam el, hogy egy bizonyos évad januártól decemberig tartó szakaszában a minőségi, nagyon színvonalas koreográfiákat egy csokorba gyűjtik, és ezeket egy nagyon színvonalas budapesti színházban, például az Erkel Színházban bemutatják. Tehát kérem, fogadják szeretettel Patyi Zoltán Mékeréki táncok című koreográfiáját.
én tisztem lenne most, hogy elmondjam a műsor támogatóit, és megköszönjem. Én nem mondom el, mert azt hiszem, hogy a kiadványt nagyon sokan látták, és igazából annyit raboltuk az önök idejét ma este, hogy talán ebben már nem rabolnám. Csak annyit szeretnék mondani, hogy nagyon köszönjük mindazok támogatását, legyen az alapítvány, országos pályázat, legyen az vállalkozó, aki a vállalkozásából szorít a kultúra javára, de nagy örömmel vettem most, hogy bárhová fordultam, azért ezt az elképzelést támogatták, és támogatták a műsort, és ez örömteli, és talán érdemes dolgoznunk, és a kapcsolatot tartani olyan cégekkel, akik a kultúrára is áldoznak. Tehát én ezt nem mondanám most el. Egy bensőségesebb témára kell, hogy áttérjünk. Azt hiszem, hogy talán még ez a pár perc megéri, ha már ilyen szépen felsorakoztunk, hogy azokról is megemlékezzünk, akik nagyon régóta az együttesben vannak, azokról is, akik sokat segítettek ebben a műsorban, mert azt hiszem, talán látszik, hogy azért nagyon sok résztvevő volt ebben a műsorban, és nagyon sokunknak sok munkáját teremtette meg ez a műsor elképzelés, és hát igazából azt hiszem, hogy a szülőknek is meg kell, hogy köszönjem azt a sok áldozatos munkát, hozzá segítést, megértést, és ez főleg a együttes vonatkozásában mutatkozik, mert nagyon sokszor tudom, hogy családi feszelyek is voltak abból, amit mi műveltünk az utóbbi hónapokban, de másképp ezt nem lehet csinálni. Másképp ezt nem lehet, ezt csak komolyan lehet csinálni. Azt hiszem, mert akkor van eredmény. Nagyon örömteli dolog az, hogy a fiatal együttes mellett vannak olyanok is, akik már régóta táncolnak az együttesben, már több mint 10 éve, úgyhogy én szeretnék most megemlékezni róluk. Az egyik a Hima Zsuzsi, aki régi táncosunk, és szeretném köszönteni. Jó alkalommal. Bocsáss meg. A másik a Nagy Attila, de mindenki úgy ismeri, Süsű. Úgyhogy szeretném köszönteni. Ja, bocsánat. Köszönjük. És hát fájdalmas dolgok is vannak az együttes életében, az ilyen az, hogy van egy táncos, aki úgy döntött, hogy tovább nem tudja velünk a munkát vállalni. Ez talán egy becsületes vállalás volt, mert más városba ment tanulni, és úgy érzi, hogy ezt a feszített munkát nem tudja az együttesben végezni tanulmányai mellett. Úgyhogy fájdalommal búcsúzunk Tőke Gyöngyvértől, de reméljük, hogy más jubileumi műsoron mint már a műsor alkalmával elhangzott, itt ebben a munkában nagyon sokan segítettek a művészeti iskolai pedagógusai, úgyhogy szeretném megköszönni ezeknek a pedagógusoknak a munkáját, így Fedor Kingának. Igen. Lerel Krisztának. Alács Ildikónak. És hát nem utolsó sorban Nagy Melindának, az asszisztensnek. És talán nem szép dolog az együttesből kiemelni embereket, de azt hiszem, hogy a mostani együttesben van egy lány, aki nagyon sokat, asszony, aki nagyon sokat segít abban, hogy az együttes jól működjön, együtt legyen, és
és amikor már minden nem tud velünk lenni, akkor ő egy kicsit úgy pótolja. Ez Kis Ágota, akinek szeretném megköszönni a munkáját. Tehát nem utolsó sorban a zenekarnak szeretném megköszönni, hogy ez a 10 éves kapcsolat működik a kis távolság ellenére, úgyhogy köszönjük szépen a muzsikálást, a sok kellemes élményt. És hát utolsó sorban szeretném, bízom benne, hogy itt vannak azok, akiket vártunk a műsorra, azok az emberek, akik régen segítettek, nagyon sokat segítettek a szakmai munkámban. Pucz Katalint szeretnénk kérni a színpadra, itt van. És Szalai Mártit is. Köszönöm szépen. Köszönöm. És bizonyára mindenki tudja, az együttest 25 éve Lengyel Sándor és Lengyel Sándor alapította, és remélem, hogy itt ülnek most a sorok között. Alapított. Kérjük Sanyi bácsit a színpadra. Nem tud kijönni, azt mondja. Ismerjük a problémát. És hát akkor még egyszer köszönöm a részvételt, hogy megnézték a műsorunkat. Remélem, hogy nem felejtettem el semmit a mondandómból. Még egyszer szeretném megköszönni a zenészeknek, hogy ilyen messziről elfáradtak, ilyen csúszósút viszonyok mellett is. És külön így a személy szerint az idős táncosoknak nem is tudtam megköszönni, de talán az ezt követő összejövetelen, amit az Adiban tartunk, és minden régi táncosunkat szeretettel várunk, ha nem is itt a színpadon van, hanem a nézőközönség körében, tehát gyertek az Adiba bulizni. Kedves Laci, azoknak a szülőknek a nevében köszönök mindent, akiknek a gyerekei valaha az apró kis földtagjai voltak, és egész kicsikoroktól csodálhattuk a táncukat. Nagyon sok mindent köszönhetünk neked. Köszönjük mi szülők, hogy átsegítetted őket és bennünket a kamaszkor nehézségein. Köszönjük azt, hogy közösséget kovácsoltál belőlük. Azt a rengeteg élményt, amit a fellépések, a turnék, az utazások jelentettek. És bár a meghívón Imrich Zsuzsa neve, mint jelmeztervező szerepel, ha valahol a közelben van, én azt szeretném, hogyha ide jönne, mert azt gondolom, és úgy gondolom, hogy Zsuzsa nem csak jelmeztervező volt,
hanem Lacival együtt. Szinte anyukája és apukája volt a mi gyerekeinknek akkor, amikor mi nem voltunk ott. Nagyon köszönünk nektek mindent. Gratulálok, szívből gratulálok mindenkinek, aki ebben a mai csodálatos estében részt vett. Engedjék meg, hogy 3 olyan embernek mondjak köszönetet, akik nélkül ez a mai este nem így sikerült volna, talán meg sem lett volna. Szeretnénk megköszönni Nagy Melindának a segítséget, nem csak azt, amit a próbán nyújtott, mint asszisztens, hanem a kamarapróbákon is a segítséget. Azt hiszem, megérdemli a tapsot. Köszönjük! Szeretnénk megköszönni Imlik Zsuzsának a munkáját. Amit önök itt ma este láttak, ezek a gyönyörű viseletek, a szoknyák a legapróbb fodortól, a hajkendőkön át, bármit, amit csak láttak, mind az ő munkája. És kiemelném még azokat a ruhákat, amiket önök most sajnos nem látnak, a reneszánsz és azokat a csodálatos barokk ruhakölteményeket. Zsuzsa, köszönjük! És végül köszönjük, Laci. 25 év munkája. Köszönjük szépen. Én az idősebb táncosok nevébe szólok. Az utolsó nótát, amit elénekeljünk, egy olyan barátunknak szeretnénk ajánlani, aki már sajnos nincsen közöttünk, Mészei Gézának hívják, jó 1 éve halt meg, az ő emlékére fogjuk elénekelni az utolsó nótát. Köszönjük! Akkor még egy kicsit várjunk. Egy türelmet kérek. Az ide nekem szíves. Jaj, bocsánat, bocsáss meg. Kedves Laci, a Csobolyó Táncegyüttes nevében köszöntjük a 25 éveseket, és meg szeretném köszönni azt az induláskor is adott segítséget, amit az együttesnek nyújtottál, és talán annak is köszönhető, hogy most ott tartunk mi is, ahol. És kívánok neked nagyon jó kedvet, kitartást és erőt és jó egészséget. Köszönöm szépen, Laci. Köszönöm. Virág. Kedves Ruppert László és Nagy Melinda, és tisztelt Kisalföld Néptáncegyüttes. Pápáról hoztam 1-2 jó kívánságot, miután megnéztük ezt a nagyon színvonalas műsort. Nagyon köszönjük Melindának, Lacinak és az egész együttesnek, az itt jelenlévő régi tagoknak és a most intenzív táncosoknak. Egy kívánságom lenne, vagy egy jó kívánságom, hogy Laci, benned rengeteg energia van, mi nagyon régóta ismerjük egymást. Azt kérem tőled, hogy soha ne fogyjon ki belőled. És azt kérem a táncosoktól, akik most a Kisalföld táncegyüttesben táncolnak, hogy tiszteljék mindig a Ruppert Lászlót, mert ő egy tiszteletre méltó és szeretetre méltó ember, és azt gondolom, ha szeretitek, nem fog kifogyni az energia. Köszönöm szépen. A Pápai Jókai Mór Művelődési Központ nevében szeretném én is köszönteni az együttest, gratulálok az együttesnek, és neked különösen, Laci, és köszönjük, hogy a Pápai Vadvilág Néptánc Együttesnek oly hosszú ideig vezetője voltál, és mai napig is nagy sikerrel működik az együttes. Köszönjük! Csak még 2 mondatot szeretnék mondani, hogy
ezen én sokan gondolkoztam, hogy engem hívnak, mert hívtak már tagozatvezetőnek, hívtak művészeti vezetőnek, meg tánctanár. Azt hiszem a legjobb, hogyha Laci Bának hívnak. Ez már annyira természetes, és most már én is úgy írom inkább alá levelet a gyerekeknek, hogy Laci Bán, mert azt hiszem ez egyszerűbb, és ez így sokkal több minden benne van. A másik az, én meg szeretném megköszönni a Pápa Együttesnek azt hogy ilyen harmonikus a kapcsolatunk azóta is, hogy úgy hosszabb madzagra ereszkedtünk. Tehát, hogy nem olyan rendszeres a kapcsolatunk, de azt hiszem, hogy valahogy egymás gondolatait is ismerjük, és hogyha kell segítség, akkor az a legtermészetesebb, hogy megyünk és segítjük egymást. És azt azért el kell mondanom, ezt a gyönyörű díszletet a Pápai Vadvilág Táncegyüttes tagjai állították fel ma reggel, hajnalba keltek, hogy ez itt legyen. És hát nagyon szépen köszönjük, mert ennélkül azt hiszem, hogy a műsor nem ilyen lett volna. Hát egy kicsit már kellemetlenül érzem magam, hogy olyan sok dicséretet kaptam. Hát én azt hiszem, hogy ez a dolog, hogy is mondjam, egy jó táncegyüttes motiválja az együttesvezetőt. Szóval jó csapattal jó dolgozni. Természetesen nagyon sok munka van abban, hogy egy jó csapatot összehozzon az ember, de ha van egy jó csapat, az már talán húzza a többieket maga után, és a ma este talán erről szólt. És érzem a fiatalokban is azt a tűzt, a lelkesedést, ami itt a Nagy Együttesben van, mert ez jó, hogyha így együtt tudunk dolgozni, és iszonyatos sok munka volt ebben a mai műsorban. Nem csak az enyém, és nem csak az én érdemem, hanem nagyon sok ember érdeme. Az, hogy segítőkészek voltak, és a jobb kezem volt szinte mindegyik, és jó volt velük dolgozni, úgyhogy érdemes azt hiszem, milyen produkciókat létrehozni. Köszönjük szépen még egyszer, és nem rabolnánk most már tényleg az önök idejét, akkor fejezzük be ezzel az énekkel, amit terveztünk.